Il y a une dizaine de jours, j'ai eu une messe avec le pape au Vatican. Ugye 10 nappal ezelőtt körülbelül együttmiséztünk Ferenc pápával. À l'occasion d'une grande réunion internationale de Caritas. A Caritas nagy nemzetközi összejövetel alkalmából. Et puis, au lieu de prendre la file des prêtres, j'ai pris la file des évêques et des cardinaux. És ahelyett, hogy beálltam volna a papok sorába, véletlenül a püspökök és a bíborosok sorába álltam. Et donc, si vous ouvrez Internet et vous tapez messe de Caritas Internationalis, vous me verrez pas très loin du pape. Így aztán, hogyha az interneten rákerestek a Caritas nemzetközi találkozójának a miséjére, akkor ott láthattok engem nem messze a pápától. Bon. Évidemment, je n'ai pas reçu de réponse du pape Benoît. Természetesen nem kaptam választ Benedek pápától. Est-ce que le pape François va réaliser une partie de cette réforme dont je parle? Hogy Ferenc pápa megvalósít-e valamennyit azokból a reformokból, amelyekről szó van ebben a könyvben? Je pense que oui. Azt hiszem, igen. Mais il ne faut pas attendre de lui des miracles. De nem szabad csodát várni tőle. Une chose importante pour moi, c'est il veut une église pauvre. Nagyon fontos számomra az, hogy szegény egyházat szeretne. Et simple. És egyszerűt. Et proche des pauvres. Amely közel van a szegényekhez. Et il veut Vatican dépouiller de tout ce folklore. És szeretné megszabadítani, megtisztítani Vatikánt ettől a sok folklórtól. Bon. Je ne pense pas que sur le plan théologique, il apportera beaucoup. Nem gondolom, hogy teológiai szempontból sokat hozna. Sur le plan pastoral, oui. Pastorális szempontból igen. Et social, oui. Szociális szempontból is. Pour l'aspect éthique et moral, ami az etika és morált illeti, il a pris des positions audacieuses. Bátor lépéseket tett, merész lépéseket. Qui ont gêné beaucoup de monde. Amely sokakat nehéz, kínos helyzetbe hozott. Notamment vis-à-vis des homosexuels, etc. Vagyis hát, igen, tehát például a homoszexuálisokkal kapcsolatos kijelentései. Ces déclarations risquent d'être mal comprises. Ezek a kijelentései, szóval az a kockázat, hogy félreértik. Quand il a dit qui suis-je moi pour juger? Amikor azt mondta, hogy ki vagyok én, hogy ítéljek. Ça peut être compris de deux manières. Azt kétféleképpen is lehet érteni. Pour juger l'homosexualité, hogy elítéljem a homoszexualitást, ou pour juger les homosexuels. Vagy elítéljem a homoszexuálisokat. Nous n'avons jamais le droit de juger la personne. Sosincs jogunk megítélni a személyt. Nous avons le droit, et l'Église aussi a le droit, de juger, comment dire? De megítélhetjük, és az egyház is megítélheti l'acte d'un acte. A tettet. Même là, c'est complexe. De ez is összetett. Je ne vais pas entrer dans ce problème d'homosexualité, c'est trop long. Túl hosszú lenne most a homoszexualitás kérdésébe belevágni. Mais le pape François a ouvert une porte d'espérance. De Ferenc pápa a reménység ajtaját nyitotta meg. Et a changé le visage de l'Église. És megváltoztatta az egyház arcát. Beaucoup de gens ont repris confiance. Sok ember újra bizalmat, sok emberben újra bizalmat ébresztett. Voilà.